Akkor improvizálunk, mert hogy a zenei aláfestés az nem indult el, majd vagy sikerül, vagy nem, valami lesz rá. Akkor egy kis alapiskolát mutatnak a kezdők, ezt is szétbontottuk kezdő, illetve haladó csoportba. A kezdőknek a alapiskolájába gyerünk egy kis betekintést. Ballá belől, majd te! És mehet első kezes előre. Itt! Mi? Szang! Si! És hátrafelé. Egy! Ági, oké. Mi? Szang! Si! És első kezes testre. Egy! Mi? Szang! Si! És kívülről befele védés, szotóuke. Hátra. Egy! Ez lesz dobi. Mi? Szang! Si! És marad egedem baláj, előre rúgás. Egy! Mi? Szak! Si! Gedem baláj helyben, és hátra felé. Egy! Mi? Szak! Si! Jame! Na ore, jöhetnek a haladók. Oké, tyukamáj! Jó, mehet az első technika. Jodan Chudan, again. Egy! Mi? Szak! Csí! És hátrafelé. Egy! Mi? Szak! Csí! Oké, Chukamai mehet. Két ütés, rugás, ütés. Egy! És hátrafelé. Szatók egy jobb olyan túlekem. Egy! Gyertek szuké. Mi? Fan! Csí! Jamen aure! Jöhet a csipet csapat. Megpróbálunk egy-egy kis villanást mutatni mindenből, ugye a kettő alapiskoláját látjuk, aztán a haladók alapiskoláját. Amikor megtanuljuk ezeket, akkor megnézzük, hogy ezek mit érnek pajzsra. Mehet, kettős ütés. Hallgatok, kipróbálhatják az erejüket. Másik oldal, szuper ügyesek vagytok, ez az. Jó, készülnek közben a haladók, mehet a rugás egyik lábbal. Azaz. Kerünk, Domi, szuper, másik lábbal. Oké, Andi, kerünk. Jó, és futunk gyorsan a helyünkre. Jönnek a haladók. Náluk is természetesen megvannak ugyanezek a blokkok, csak itt már más technikákkal. Kicsit haladó, rugások, már nem csak ütések, hanem csapások is, majd mindjárt látni fogjuk. Itt már ütemgyakorlatok is vannak, rugással kontrázunk. Köréves rúgások előről, hátulról, oldalról. Megpróbáljuk ugyanezt fordulásra. És toló fordulásos rúgás. És mielőtt még páros gyakorlatba fognánk, de természetesen kipróbáljuk a mozdulatainkat, forma gyakorlatokként is, térben, különböző irányokban. Most megmutatunk egy kezdő forma gyakorlatot. Muszubidenci, Ré, Pian Shodan, Jój, kicsit nagyobb távolságra, és meg figyelj egy és jobbra légy szíves, oké. Hajime! Ebb
ebből a Shotokan karatéban van 26 darab, ezekből a formagyakorlatokból mindegyik valamilyen képességre tanít, mindegyik különböző típusú képességeket fejleszt. Most megmutatunk, ahogy építkezik a dolog, először egy színesöves formagyakorlatot, aztán egy barnaöves formagyakorlatot. Ring. Tata. Joy. Jimmy. Ők azért már elég sok versenyen elindultak ezekkel a gyakorlatokkal. Kiforrottak, végpontosabb, erősebb a mozgásuk. Természetesen ezek a gyakorlatok nem csak levegőcséklésre való, mindegyik értelemmel bír, és mindegyik mögött van néhány olyan technika, ami alkalmas utca jönvédelemre is. És akkor most nézzünk két fekete üves forma gyakorlatot. Köszönöm, hogy tetszik. Ray. Tata. Joy. Jim. Hasonlóképpen épül, mint az iskolában, ugye először megvannak az alapgyakorlatok, ütések, védések, csapások, fordulások, testfordulások, kitérések, aztán utána, amikor ezeket megtanuljuk a levegőben, és nem azt mondjuk formagyakorlatokként, akkor utána megpróbáljuk kötött küzdelmi gyakorlatokban kipróbálni. Most a kicsiktől látunk egy kötött küzdelmi gyakorlatot. Gyertek egy kicsit, gyere Dominik. Dominik és Ádám és Gergő támadnak, jobbrább hátnak, a majd és megfelelő távolságból Jordan szok ki, közelebb Dominik, úgy. Egy! Mi? Szállj! Jó, szerepcsere! Egy! Mi? Szállj! Szerepcsere! Tiltünk és védünk. Egy! Egy! Szállj! Két szerepcsere. Na majd te. Egy! Egy! Szállj! Szuper, ügyesek voltatok. Ja, miért? Na, olyan. Álljunk ki. És most jönnek a haladók. Ugye a három lépéses küzdelemből már egy szabad küzdelmi forma lesz, olyan tekintetben, hogy már testkitérések is vannak, nem csak előre-hátra mozgás. Most egy ilyet látunk, ugyan kötött a támadás és a védés, de már ki lehet térni jobbra-balra. Jimmy! És tovább fokozzuk a dolgot, ez most már kötött a támadás, bármilyen irányba ki lehet térni, és szabad a védekezés és az ellentámadás. Itt begyakoroljuk a távolságokat, begyakoroljuk a technikás szögét, a különböző kombinációkat. Viszont tudják, hogy mi a támadás. A védekezés azt szabadon választott.
bele próbál finni egy kis folytást is. Köszönjük szépen! És akkor most a srácok bemutatnak egy kis szabad küzdelmet, 2-3-4 támadás védés erejéig. Ugye itt már minden szabadon választott, bármivel támadhat, bármivel védekezhet, és igyekszünk egy picit látványossá tenni rajta. Ugye itt azért már van sebesség, erő, energia. Egy kis kombináció feltartotta és levitte a földre. Köszönjük szépen! És a végére egy kis önvédelmi bemutatót, önvédelmi alapokat fogunk bemutatni, ezek mind ezeken az úgynevezett torma gyakorlatban megtalálhatóak. Lehet, hogy majd felismerhetőek lesznek, de ezek mind bele vannak kódolva a torma gyakorlatokban. What?
Köszönjük szépen! Igyekeztünk egy szélesebb spektrumot megmutatni. Ugye az alapoktól a sportkaratén keresztül az önvédelemig. Elég rövid idő most felkészülni, úgyhogy a bakikért elnézést kérünk. De ha valaki ki akarja próbálni, akkor természetesen ingyenes próbaedzéseket szeretettel látjuk. A Kossuth Lajos Általános Iskolában kedden, pénteken 6:30-tól 7:30-ig, és a Tóvárosi Általános Iskolában hétfőn, szerdán, csütörtökön 4:00-tól 6:00-ig. Köszönjük szépen, várunk mindenkit szeretettel. Jaj, puszvidacsi! Hey. Köszönjük!